tisztelt Országgyűlés! Én múltról, jelenről és jövőről szeretnék beszélni, és nem csak az állambiztonsági múltról, meg morális adósságokról, hanem az állambiztonsági múlt későkori leképeződéséről, következményéről is szeretnék néhány szót elmondani önöknek. Hát először is nem a szavak számítanak, hanem csak a tettek. Nem az számít, hogy ki mit és milyen hangosan mondja, hanem az, hogy ki mit nyújtott be, ki mit tett le az asztalra az állambiztonsági múlt feltárása és tisztázása kapcsán. Nézzük, hogy mit tett a Jobbik Magyarországért mozgalom. A kommunista luxusnyugdíjak eltörlését kezdeményezzük immáron 2 esztendeje, de a kétharmados kormánytöbbség ezt folyamatosan leszavazza, minden létező módon megakadályozza, hogy a törvényjavaslat általános vitája megtörténjen, egyáltalán normális vita folyjon ebből ebben a házban. Aztán itt van a lusztrációs javaslat. Ez a lusztráció legtöbb kormánypárti képviselőből elős frusztrációt vált ki, nyilvánvalóan a különböző szintű és mélységű személyes érintettségek okán. Ugyanis mondjuk már ki egyszer mindenkorra nyíltan, mindenféle mellébeszélés meg maszatolás nélkül. Annak áll érdekében, egyedül annak áll érdekében feltárni a múltnak ezt a részét, a magyar történelmek ezt a részét, aki nem sáros, akinek nincs félni és nincs rejtegetni valója pártszínektől, frakcióhovatartozástól teljesen függetlenül. Akinek félnivalója van, az nyilvánvalóan megpróbálja az időt húzni, és megpróbálja kibekkelni akár ebből a ciklusból, akár a későbbi ciklusokból hátralévő időt. Aztán itt volt az alaptörvény megalkotása. Történelmi lehetőséget kapott a rengeteg forradalmár és szabadságharcos, az ügynöklisták teljes körű, azonnali és feltétel nélküli nyilvánosságra hozatalára. Erre vonatkozólag is benyújtotta a Jobbik a javaslatát, a kétharmados többség leszavazta. Leszavazták tehát a luxusnyugdíjak eltörlését, megszüntetését, leszavazták a volt kommunisták, de nem az egyszerű párttagok, hanem azoknak a közéletből való kizárását, akik a rendszert üzemeltették. Ugyanis mi sem teszünk egyenlőséget az egyszerű falusi párttag vagy párttitkár, és azok közé, akik az egész bűnös, elnyomó magyar ellenes rendszert üzemeltették. A Jobbik erre vonatkozólag részletesen benyújtotta és kidolgozta a javaslatát, meghatározott tisztségek betöltői nem lehetnének köztársasági elnökök, miniszterelnökök, miniszterek, államtitkárok, országgyűlési képviselők, polgármesterek, helyi önkormányzati vagy megyei önkormányzati képviselők. Mi akadályozta meg önöket abban, hogy ezt támogassák? Nyilvánvaló az, hogy rengeteg ellenérdekelt van az önök padsoraiban is. És nyilvánvalóan, amikor ezeket mondom, akkor akinek nem inge, az ne vegye magára, de aki érintett, az bizony vegyen magára egy jó nagy inget, illetőleg jobb lenne, hogyha akár önszántámból távoznak közéletből, megint mondom, párthovatartozástól teljesen függetlenül. A másik, jelenkori fejlemény, a BISZKU ügy, kérem szépen. Érdekes módon Szilágyi György képviselőtársammal nekünk kellett ketten megtenni azt, hogy feljelentsük azt a volt belügyminisztert, Kádár János belügyminiszterét, aki rengeteg ember tönkretételéért, meghurcolásáért, magyar emberek tízezereinek megnyomorításáért felelős. Aki ő saját maga ellen szolgáltatott bizonyítékot, egy 1957. decemberi jegyzőkönyv szerint. Aki keveselte a fizikai megsemmisítések, tehát a kivégzések számát. Akinek közvetlen köze volt ahhoz, hogy 21 000 embert ítéltek végrehajtandó szabadságvesztésre. 180 embert halálra, 110-et ebből kivégeztek. Hát kérem szépen, neveket akarunk végre hallani. És hogy kicsit megint visszanyúljak a múltban, mielőtt még a BISZKU ügyet egy kicsit jobban kibontanám. A halálbüntetés eltörlés 1990-ben. Ezt is elhazudták. A szemébe hazudtak a magyar társadalomnak. Nem nemzetközi szerződésekre, meg egyezményekre való hivatkozással kellett eltörölni, ez rabló mese. Azért kellett eltörölni, hogy azok, akik a sortüzet vezényelték 56-ban, meg az 56 utáni megtollások főfelelősei voltak, akik arccal lefelé temették a magyart, szöges drótba göngyölve, meg szurokkal leöntve, azokat ne lehessen felakasztani. Mert ezeknek a kommunista plébékeknek vagy a fegyházban, vagy az akasztófán lett volna a helyük. Kivétel nélkül mindegyiknek. A kommunizmusnak nem volt Nürnberge, sem Magyarországon, sem sehol Közép-Kelet-Európában. Érdekes módon egy bizonyos szélsőséges rendszer vonatkozásában megtörtént a felelősségre vonás, sőt azokért a bűnökért a mai generációt is felelőssé teszik, viszont a kommunistákat mindig fel kellett menteni. És késői leszármazottak itt ülhetnek néhány méterre tőlünk. És nincsenek itt most sem a rendszerüzemeltetői, a cenzorasszony, az MSZP örökös Szupernagyi, nagy természetű Kovács László, Brüsszel Kaszonovája, most sincs itt, a fiatalokat küldik ide, mert nyilvánvalóan kellemetlen nekik vállalni. Kellemetlen nekik vállalni azt, amit tettek. És persze most is valami elegáns étteremben ebédelnek a magyar adófizetők pénzéből. Azért, mert önök, tisztelt kétharmados kormánytöbbség, megengedik nekik, hogy itt üljenek, mert nem takarítottuk el őket, holott mi kell önöknek? 5-6-od? 7-8-od ahhoz, hogy végre megtegyék?
Egyébként most, ha úgy nézzük, nemzeti 4/5 van, mert Jobbikkal együtt a 4/5-ös többség is meg lenne az ilyen és ehhez hasonló törvényjavaslatok megszavazásához. Tehát próbálják meg kicsit aktiválni magukat. Aztán a Biszku ügy. Gyöngyösi Márton és Barázs Zsolt, két jobbikos képviselőtársam ellen állítólagos bűneik miatt talán még lehet, hogy eljárás is indul. Azért, mert félremagyarázott kijelentéseket tettek, és érdekes módon az ügyészség meg a magyar igazságszolgáltatás ilyenkor nagyon aktív tud lenni. Biszku Béla ügyében 2 hónappal ezelőtt tettünk feljelentést, tudják, mit csinálnak? Úgy járnak az ügyiratai, mint a flippergépben a golyó. Legfőbb ügyészség, mondom a labda útját, legfőbb ügyészség, fővárosi főügyészség, budapesti nyomozóügyészség. Hogy a Gyűrűk urából ismert Gollamba és Meagó külsejű Biszku Béla ha megússza. Sem az életkora, sem az egészségi állapota nem érdemel semmilyen tiszteletet. Nem érdemel semmilyen tiszteletet, tisztelt hölgyeim és uraim. Minimum, és vállalom a felelősséget a szavaimért természetesen, minimum a börtönben lenne a helye Biszku Bélának. Ez lenne a legkevesebb, ez lenne a legenyhébb következmény, amit megérdemelne ez az ember, és egyébként külön szégyellem, hogy Márokapi szülötte, úgyhogy nyilván a márokapiak sem lehetnek rá túlságosan büszkék. De aztán itt van még néhány aktuális kérdés, ami a jövőben mutat. Önök elkövethetik azt a hibát, amit az úgynevezett magyar jobboldal, nemzeti oldal többször elkövetett már 1990 óta. Mindig hagyták a vörös sárkányt megerősödni és feltámadni. Lássuk már be, tisztelt hölgyeim és uraim, hogy a kommunistáknak szélsőségesen erős, kiváló képességeik vannak a regenerálódásra. Képesek főnixmadárként poraikból, hamvaikból feltámadni. De mint futballszerető ember el kell mondanom önöknek a futball egy nagy alapigazságát, mindegyik csapat annyira tud focizni, amennyire a másik hagyja neki. Ha mi megtehetnénk, mi biztos nem hagynánk. Viszont most önöké a felelősség, önök tehetnek mindenről, önök tehetnek meg mindent, leginkább annak érdekében, hogy ne fordulhasson még egyszer elő. Vegyük azt figyelembe, a másik alapigazságot, hogy a történelem a nemzetek tanítómestere. Viszont az is igaz, hogy aki nem tanul a történelemből, kénytelen lesz még egyszer átélni azt. Hányszor akarjuk még átélni ugyanazt? Ezt mondják meg nekem, tisztelt kormánypárti képviselők. Hányszor hagyjuk még őket feltámadni? Ugyanis a valódi szélsőség nem a Jobbik, hanem az MSZP és a DK, vagyis a degenerált kommunisták padsoraiban található meg. A DK fedő nevű politikai különítmény padsoraiban. Éppen ezért óriási hiba, hogy ők nyilasozhatnak, fasisztázhatnak, nácizhatnak. Ez számukra természetes. Nekünk ezt szó nélkül el kellene tűrni. Amikor ellenben őket valós kritikával illetjük, akkor meg vannak sértődve. De az, hogy ők sértődve, ne csodálkozzunk, hát pont önök, akik már 22 éve itt ülnek, sokan önök közül, hát még mindig nem tudják, hogy kikkel állnak szembe. Hát nekem egy fiatalembernek kell önöket erről kioktatni. Hát ne hozzanak már engem sem, meg magukat sem a kellemetlen helyzetbe. Úgyhogy ébresztő, hölgyeim és uraim, és most itt van a történelmi lehetőség, talán a soha vissza nem térő alkalom, hogy egyszer és mindenkorra lekaszabolhatjuk a vörös sárkányt, és eltakaríthatjuk őket a magyar közéletből, eltakaríthatjuk őket a magyar nemzet templomából. Ugyanis, amikor minket szélsőségeseznek, akkor csak egy gondolat jusson mindenkinek eszébe, mi pont annyira vagyunk szélsőségesek, mint amennyire ők becsületesek. Semennyire. Ez a véleményem, és hogy egy kis adalékot még hozzátegyek ez a néhány perces eszmefuttatáshoz, azért azt is el kell mondanom, mint egy szolgálati közlemény jelleggel, ugye itt Vadai úrhölgy korábbi hozzászólásához kapcsolódóan, aki egy korábbi kérdése kapcsán miniszterelnök úr állambiztonsági múlttal összefüggő tényeket, adatokat hozott nyilvánosságra a saját honlapján, hogy a kuruc.info hírportálon megjelent egy vezércikk nem sokkal ezelőtt, amit Orbán Viktor nem tett ki a honlapjára állambiztonsági múltjáról, ajánlom szíves figyelmükbe. Köszönöm, hogy meghallgattak.